Az első roma népcsoportok a 15. században érkeztek Magyarországra. Kemény István szociológus a romákat anyanyelv szerint 3 csoportra osztotta. Magyarul beszélő cigányok a romungrok. Elnevezésük egy összetett szóból ered. Rom jelentése cigány, és ungro jelentése magyar. A cigány népesség körülbelül 77%-át alkotják. Zenész, muzsikus cigánynak vallják magukat. Az oláh cigányok, a roma kisebbség 11%-át alkotják. Elsősorban az Alföldön, Szabolcs megyétől a Duna-Tisza közéig telepedtek le, kisebb közösségekben a Dunántúlon is megtalálhatók. 2 nyelven, magyarul és világszinten elismert lovári cigánynyelvet beszélik. Vérbeli kereskedők, foglalkozás szerinti rétegződés figyelhető meg nemzetségeikben. A beás cigányok a 19. század második felétől a Dunántúlon, Baranya megyében telepedtek le. Anyanyelvük a román nyelv ősi változata. Famegmunkálással foglalkoztak, ők az úgynevezett kanalas, teknővájó cigányok.